Én hiszek abban, hogy bárhonnan lehet nagyot álmodni. Halupa Eszter vagyok, és ez a Kis Kosztüm Podcast. Olyan nők történeteit hallhatjátok, akik bátorságból, kitartásból és hitből építették fel saját vállalkozásukat. A Kis Kosztüm számomra a helytállás, a sokoldalúság és a női erő jelképe, néha a megfelelés vagy épp a lázadás ruhája. Pont ilyenek a történetek is. Őszinték, emberiek, inspirálóak. Mi történik akkor, ha egy nő nem csak álmodik, hanem belevág? És így van ez a Kis Kosztüm Podcast, el is kezdjük a következő adásunkat. Mai vendégem története pedig meseszerűnek tűnik, de mégis valóságos. Egy női, aki már gyerekként megtanulta, mit jelent helytállni. Aki a sportban nem csak erőt talált, hanem küldetést is. És ma már nők és gyerekek százainak segít abban, hogy egyenesebben járjanak. Kívül és belül is. Egy kisbékési faluból indult, ahol talán még senki sem gondolta volna, hogy egyszer közösségeket épít majd, nőket emel fel, és egy teljesen új sportágat honosít meg Hódmezővásárhelyen. De az ő története valójában nem a rúdról, az érmekről és a sikerekről szól, hanem emberekről, önbizalomról, gyógyulásról. Arról, hogyan lehet szeretettel fordulni mások felé egy olyan világban, ahol egyre több a szorongás és a megfelelési kényszer. Ő az a nő, aki hisz abban, hogy a sport nem büntetés, hanem felszabadítás. Hogy a női erő nem keménységből, hanem önazonosságból születik. És hogy egy közösség akkor működik igazán, ha szívvel építik. Edző, vállalkozó, édesanyja, feleség, és közben egy vérbeli nő, aki pontosan tudja, hogy az igazi erő sokszor a gyengétségben rejlik. A Kis Kosztüm mai vendége Bortyikné Olá Gabriella. Szia! Szia, Eszter! Hát egy ilyen előszó után nagyon nehéz megszólalni. Köszönöm szépen. Milyen volt hallgatni ezt? Azt gondolom, hogy ilyen vagyok. És nagyon szépen köszönöm a szavaidat, mert mérhetetlenül jól esik, hogy ez átmegy. Induljunk el egy gyerekkorból. Újkígyósról származol. Újkígyósról szerintem a Wenkheim kastély az mindenkinek beugrik, és Bauer Barbara is írt egy könyvet, a Leggazdagabb árva címmel, ahol Krisztina grófnő életét ismerhetjük meg. Milyen gyerek voltál, milyen családba születtél ott Újkígyóson? Újkígyóson egy nagyon egyszerű család egyetlen gyermeke vagyok. Nagyon nehéz sors jutott édesanyámnak, akit sajnos az idei év elején elvesztettem, de olyan meghatározó és olyan erős példakép volt előttem. Amikor én születtem, ő lebénult. Ő előtte egy teljesen egészséges, diplomás nő volt. Ugye az én születésemmel teljesen megváltozott az élete, és egészen az utolsó pillanatáig neki az volt a legfontosabb, hogy én tudjam, hogy ő nem bánja. Egyetlen pillanatát sem, hogy így kell élnie, mert ő ennyire vágyott rám. És lehet, hogy úgy tűnik, hogy nehéz életem volt, de azt gondolom, hogy páratlan. Nagyon szigorú neveltetést kaptam. Nekem tényleg dolgozni kellett. Gyakorlatilag a női szerepek, a klasszikus női szerepek, tehát hogy főznöm kellett, mosnom kellett, az nekem 10 éves korom óta volt jelen. Édesapám nem tudott ugye visszamenni dolgozni, lévén, hogy ugye anyukámat ápolta otthon. Ebből adódóan mi 3 voltunk ott mindig egymásnak. Apukám például általában állattenyésztésből próbálta fenntartani a családot, és akkor tényleg, tehát én voltam egy ideig Újkígyóson a kis tejhordó kislány, mert tényleg mi házhoz hordtuk a tejet. Mi nem azt szerettük volna, hogy hozzánk jöjjenek el érte, mi inkább vállaltuk, hogy kivisszük, és akkor így reggel 5 óra, 6 órakor apukám megfejte a teheneket, én pedig elhordtam reggel is, és este is, közte pedig ugyanúgy főztem, mostam, takarítottam, mint mondjuk egy felnőtt nő. Hogyan formálta édesanyád betegsége a személyiséged, ez a helyzet, amit most elmeséltél? Minden neki köszönhetek. Mindent. Az, hogy megtanultam így szeretni, vagy megtanultam felelősséget vállalni a tetteimért, a dolgaimért. Azt gondolom, hogy elég erős személyiség vagyok, mint amilyen ő is volt. Nagyon erős elvei voltak, ezeket én rám is sikerült áttelepítenie. Azok a dolgok, amiket anyukám annyira a sajátjának érzett, ezeket abszolút elültette bennem. Hiszem, hogy azért tudok ennyi szeretetet és ennyi törődést adni, mert ő ezt nekem megtanította, hogy hogyan kell. Még itt bennem van, hogy talán azt is megtanította ez az időszak, hogy hamar fel kellett nőnöd. Igen, de nem bánom. Olyan családom volt, ami nagyon-nagyon keveseknek adatik meg. Nekem például a barátaim, mindenki ismerte anyukámat, hozzánk mindig eljöttek, és
anya mindig olyan volt, mint mondjuk egy olasz mamma, hogy mindig mindenkit meghallgatott. A mi házunk az mindig egy ilyen nagy családközpontja volt. Mindig nálunk gyűltünk össze. Anyukám mindenkinek a bizalmasa volt. Általában mindenki tőle kért tanácsot. Egy borzasztó bölcs asszony volt az édesanyám. A nagymamádról pedig gyakran úgy beszélsz, hogy ő volt számodra egy olyan igazi nő, aki a nőiességet jelentette számodra. Őt hogyan jellemeznéd még? A dédi mamám. Vagy a dédid? A dédi. Igen, a dédim volt ez. Ő nem is a vér szerinti dédi mamám volt, ugyanis a nagytatám, nagyon sokan voltak testvérek, és egyszerűen már a saját szülők nem tudtak róla gondoskodni, és hát mama, Irén mama, ő volt az, aki egy gazdag kulák családból származott, és én soha nem láttam még ilyen nőt, mint Dédi. Az utolsó pillanatáig magas sarkú cipőben, nejlonharisnyában, kosztümben, brossal, gyöngysorral élt Újkígyóson, ahonnan teljesen kilógott ezzel az attitűddel. Mindig mondta, hogy jaj, Gabikám, mikor felveszel egy gyönyörű ruhát, egy stólát, egy kendőt, a zsabósing, és ahányszor felveszem a zsabósingemet, mindig eszembe jut, amit mondott. Ha itt a családi köteleknél maradunk, milyen pályát szántak neked a szüleid, vagy volt erről valamilyen elképzelésük, hogy milyen utat szánnak neked? Volt. Nagyon erős tervek voltak velem. Biztos, hogy nem ez volt. Ezt azért le kell szögezni. Az édesanyám mindig mondta, hogy ő ragaszkodik ahhoz, hogy legyen diplomám. Azt mondta, hogy őt is ezt tartotta életben, hogy hasznosnak érezte magát azután, hogy ez történt vele, ugyanis nyilván már iskolában nem tudott bemenni, tanító volt egyébként, otthon korepetált utána. Tehát az én gyerekkorom az mindig abból állt, hogy délután 3-4 órakor elkezdtek jönni a gyerekek, és este 8-9-ig nálunk mindig volt valaki, mert anya mindig korepetált. Volt olyan gyereke, és ebbe is teljesen meg tudta élni a sikerét, mert nem mindig az volt a siker, hogyha az egyes tanuló mondjuk 3-as lett, hanem például voltak olyan gyerekei, imádta őket, én is, hát nyilván, akik csak az 5-ösért jöttek. És akkor anya mindig mondta, hogy jó van, most már ne gyere, hát 5-ös vagy, mit akarsz, nem csinálunk semmit. És akkor hazament, nem jött 2 hétig, beszedett 2 4-est, anyuka újra visszaíratta, és akkor Imi újra ott volt. És anya mindig mondta, hogy nem tudhatod, hogy mi az, ami történhet veled, de egy diploma az mindig kell. És hát el is indultam én is ezen az úton, amit ugye ő is vitt, mert úgy gondoltam, hogy ez lesz az én utam, a tanítás, és én is elkezdtem a Szegedi Tudományegyetemen a tanárszakot, román nyelvtanár és tanító szakpáron, és nagyon hamar rájöttem, hogy atya ég, én ezt nem akarom csinálni. Teljesen más volt, ugye, amit én láttam. Én ugye otthon láttam azokat a sikereket, amikor egy számolni nem tudó gyerkőc egyszer csak megértette a matekot. Azok csoda pillanatok voltak. Teljesen más, mint egy iskolai közeg. Én ott a gyakorlaton nagyon szenvedtem, és akkor én nagyon éreztem, hogy ez nem az én utam. Érdekes, hogy ezt mondod, mert azért most tanítasz a mai nap. Így van, csak meg kellett találnom azt a közeget, ahol ezt úgy tehetem, hogy tudok is adni abból, ami én vagyok. Nem sokára oda jutunk a Root Fitnesshez, viszont előtte a sport szeretetét már érezted, megszeretted, kézilabdás voltál. Így van, hobbi szinten azt is nagyon sokáig csináltam, utána a gimnáziumban mindig röplabdáztunk, tehát mindig volt az életemben sport. Szerettem is sportolni, mindig mozogtam valamit, viszont csapatsportok után nehezen találtam meg, hogy úristen, hogyan is tovább. A gyermekem születése után éreztem, hogy na valami most azért kell. Régóta nézegettem ezt a rúdsport dolgot, de nem mertem megtenni az első lépést. A Marci megszületett, utána fél év regeneráció volt a császármetszés után, és utána egyszer csak láttam, hogy Szegeden indul egy kezdő Root Fitness tanfolyam, és hát iratkoztam, és szoktam mondani, hogy szerelem volt első fogásra. Mert ez volt az első olyan egyéni sport, ami rólam szólt, ahol én voltam a fókuszban. Nem csapatért dolgoztam, nem magamért. Ekkor már érezted azt, hogy ezen az úton te tovább mész. Mit láttál meg ebben a sportban, amit talán más nem? Kihívást, boldogságot, örömöt. És a legfontosabb, hogy azt éreztem életemben először, hogy valamiben piszok jó vagyok. Pedig nem úgy volt.
Voltak nálam sokkal ügyesebbek, voltak nálam sokkal tehetségesebbek. Mégis azt éreztem, hogy ezt annyira, de annyira akarom, hogy semmi nem számít. Tényleg én ott voltam 19 éves, 21 évesek között, én akkor voltam 30, hátvágott hasizommal a lábamat nem tudtam a térdemnél feljebb emelni, soha életemben nem nyújtottam, rendkívül hajléktalan voltam, ahogy ezt szoktam így. Egy kötött izomzatú. Teljesen. Tehát én mindent csináltam, csak azt nem, aminek ehhez lett volna köze. Abszolút nem voltam kecses, nem voltam finom. Egy viszonylag, ugye, egy nagyon dinamikus voltam, és azóta is egyébként így a rudas ilyen ragadvány neveim, ahogy így illettek edzők, edzőtársak, az mindig az ilyen forgószél, hurrikán, tornádó, azok mind ugye ennek köszönhetőek, hogy imádtam. Nekem nagyon sokszor álmodtam gyerekkoromban, hogy repülök. Nagyon-nagyon-nagyon sokszor. Én rájöttem, hogy amikor először forgórúthoz nyúltam, akkor nekem ez ott mélyen annyira betalált. Én ahányszor megfogok, azóta már azt mondom, hogy bármilyen légtornaeszközt, én minden egyes alkalommal újraélem a gyerekkori álmom, hogy repülök. Kellett-e harcolnod előítéletekkel az elején? Hogyne. Azt gondolom, ezt bátran kimondhatom így, ahogy van, teljesen hülyének néztek, hogy egy vidéki kisvárosban 12 évvel ezelőtt én rútán stúdiót nyitok. Nagyon konzervatívan neveltek a szüleim, ők sem ezt az utat gondolták nekem. El sem mertem mondani. Én konkrétan az elején nem mertem elmondani, hogy mit csinálok. Egy jó fél éve már csináltam ezt, és már bennem fogalmazódott a gondolat, hogy lehet, hogy ezzel kellene kezdjek valamit. Ültem anyukám mellett, és mondtam neki, hogy te, anya, képzeld el, járok zumbázni. Soha életemben nem voltam egyébként egyetlen zumba órán sem, de képzeld el, ahol zumbázok, ott van rútánc. Kislányom, hülye vagy. Jó, ennyivel ezt így le is tudtuk, ezt a történetet, éreztem, hogy abszolút nem nyitott rá. Eltelt még pár hónap, és akkor újra kezdtem a történetet, hogy képzeld, de anya, kipróbáltam, és imádom, és annyira jó. Tényleg? Jó. És akkor hát mondtam neki, hogy nem is tudom, apa, szerinted mit szólna hozzá? Hagyjuk, ezt ne is feszegesd. És akkor tudtam, hogy jó, akkor ezt még érlelni kell. Ugye azért a rudazásnak, ugye mivel egy fémeszközről beszélünk, és ugye én átkozott nagy lendülettel dolgoztam rajta, hát én össze-vissza vertem magam. Én úgy néztem ki, mint akit rommá ver a férje. A karjaim, a lábaim, én nekem minden nem kék volt, fekete. Tudom, hogy volt olyan, amikor voltam a konditeremben, és akkor sutyorogtak a hátam mögött, hogy mekkora állat a férjed, hogy néz ki katona, biztos kottyos katona a férje, és üti-veri. Közben nem, csak hát ugye én vertem magam össze teljesen önkéntesen. Így van. Aztán csak egyszer így gondoltam, hogy na jó, most már nem érzem így jól magam, és csak elmondom, és akkor elmondtam anyukámnak, hogy anya, én ezt annyira megszerettem, gondolkozok rajta, hogy belevágunk egy ilyen vállalkozásba ezzel kapcsolatban, és mivel nyilván nem volt alaptőkénk, ezért a férjem, akire mindig mindenben számíthattam, és mindig számíthatok is, vállalta azt, hogy ő kiment 6 hónap külszolgálatra azért, hogy ezt anyagilag is megtehessük. Én mondtam neki, hogy én nem merem. Én nem merem meglépni, mert nagyon hiszek benne, de én ennyi pénzt nem merek feltenni erre. És azt mondta, hogy jó, akkor holnaptól ingatlant keresünk, ami megfelelő erre. A létező összes dologban, amit én kitalálok, olyan hátteret ad nekem. Nálunk nagyon sokszor van, hogy én vagyok az, aki kitalálja, de ő az, aki megvalósítja. És végül a szüleim is gyakorlatilag oda jutottunk, hogy pont akkor volt egy rudas verseny, amit apukám látott a tévében, és akkor amikor elmondtam neki, hogy ez sem, és akkor így rám nézett, és mondta, ettől nézel ki így? Mondom, hát igen. És jó ez neked? Mondom, jó. Akkor akkor csináld. És akkor teljesen, hogy ettől féltem ennyire. Amikor megnyitottuk az első, még gyakorlatilag egy lakásstúdiónkat, akkor végül az első 4 rudamból 2 azt a szüleim vettek meg, mert látták, hogy mit ad ez a sport nekem, és hogy ez tényleg mennyire jó. A férjedről, ahogy beszéltél, úgy hallottam ki, hogy jobban hitt benned abban a pillanatban, mint te saját magadban. Igen, ez így volt. Abszolút hittem abban, hogy ez sikeres lehet, de saját magamtól nem tudom, hogy mennyi ideig húztam volna még, hogy belevágjak, és ő volt az, aki azt mondta, hogy jó, akkor nem, ezt most lépjük meg.
És sikerült is, hiszen már 12 éve, hogy megnyitottad a saját stúdiótokat, hiszen mind a ketten nagyon aktívan részt vesztek ebben. Vannak, akik kísérnek téged már az elejétől. Hogyan emlékszel vissza az első tanítványaidra? A legnagyobb szeretettel. Talán erre vagyok a legbüszkébb. Nagyon fontos, hogy mindig új emberek jöjjenek be az ajtón, és hogy sokasodjunk, vagy ha van lemorzsolódás, bár hál' Istennek nem jellemző, akkor mindig jöjjenek be új emberek azon az ajtón. De a legbüszkébb arra vagyok, hogy van, aki 12 évvel ezelőtt jött be az ajtón, és azóta is belül van azon az ajtón. Számomra a legnagyobb szakmai siker, fantasztikus, hogy tele van éremmel, oklevéllel az egész stúdió, mert ez azt jelenti, hogy nyilván egy magasabb szintet is megütünk, nem csak mondjuk egy hobbi szintet. Viszont számomra a legnagyobb érték az, amikor mondjuk kimarad valakinek 2-3 év, és akkor egyszer csak újra érkezik egy üzenet, hogy annyira hiányoztok, jönnék. Mi történik egyébként akkor, vagy mit érzel azon a nőn, amikor belép, akár bizonytalanul is a stúdióba? Mi történik ott az ajtó mögött? Majdnem mindenki bizonytalan. Én is az voltam, én is féltem, hogy úristen, most mi lesz, és mi van, ha nem tudom megcsinálni. És tulajdonképpen azt gondolom, hogy ez a legnagyobb dolog, amikor ráébreztem az embereket arra, hogy bármire képes vagy. Olyan dologra is, amit azt gondoltad, hogy soha az életben. Tehát van olyan vendégem, aki olyan szinten tériszonyos, hogy egy székre nem bír felállni. És a stúdióban simán fölmegy 3,70 méter magasra. Azért, mert tudja, mit csinál, és hogy így győzi le önmagát. Nagyon sokan nekem tudják be, hogy ez az én csodám, hogy úristen, én milyen csodát csinálok emberekkel. Nem így van. Én egy mankót adok, én egy segítő kezet adok, hogy ő maga lépje át a saját határait. És ezt nagyon sokan még utólag se látják be egyébként, hogy nem én vagyok a csodatevő, mert nekem az én számlámra tudják meg, mert nálam történik ez a csoda. Közben igazából minden egyes alkalommal ők azok, akik meglátják magukban az értéket, és elhiszik végre magukról, hogy képes vagyok rá. Ha megvan az az érzés ebben a stúdióban, hogy sokkal többre vagyok képes, mint gondolnám, hogy látod, az élet többi területére is kihat ez az érzés? Abszolút. Abszolút. A mi stúdiónk, én nagyon sokszor szoktam mondani, hogy ott olyan közeg van, hogy nagyon sokszor tényleg látom az élet sok területén, hogy nők nagyon, nagyon nehezen jönnek ki egymással. Nálunk valahogy, szokták mondani, hogy a hasonlót vonza, biztos ez is igaz, viszont olyanok vagyunk egymásnak, mint egy védőháló. Tehát amikor azt veszem észre, hogy egymástól teljesen különböző anyagi helyzetű, mondjuk tanulsági szintű, vagy edzettségi szintű lányok üvöltve őrjöngenek egymásnak, hogy gyerünk, megcsinálod, menni fog. Hát ennél jobb dolog nincsen. Mit tapasztalsz egyébként, hogy mire vágynak ma leginkább a nők? Nehéz kérdés. Nálam ugye nagyon sokféle nő megfordul. Van, aki elismerésre vágyik, és erős megfelelési kényszere van. Van vezetőbeosztásunk, ő egyszerűen levezetni jön azt a rengeteg feszültséget. Keres egy helyet, ahol végre nem teljesítenie kell. Van az a nő, aki alapvetően otthon van, és neki szüksége van valamire, ami egy kis pluszt ad az életében. Nagyon sokszor jönnek tragédia után, vállások után látok összetört nőket. Nagyon sokszor van sajnos bántalmazó kapcsolatból. Van, aki saját magát bántja. A legnagyobb sikerélményeim közé tartoznak azok a történetek, amikor együtt sikerül összelegózni újra saját magunkat. Volt olyan tinédzserem, aki például étkezési zavarral küzdött, és már én is láttam, hogy már annyira vékony, hogy már gyakorlatilag majd összeesett ott a karjaim között, amikor segítettem föl a rúdra, mert már egyedül nem ment. És akkor 2 óra múlva sírva hívott fel az anyuka, hogy úristen, Gabi kolbászos kenyeret eszik. Hogy annyira boldog volt. Vagy például vannak olyan tanítványaim, akiket az élet mondjuk elsodort már innen. Van olyan, aki régész, nagyon sikeres régész vendégem, és ő már fönnél Pesten, de amikor hazajön, akkor mindig megkérdezi, hogy esetleg egy magánóra beleférhet. És hát, hogyne, ajándék. Elmondható, hogy ez a mozgásforma gyógyít. Igen, a lelket is. Nyilván a testnek is jót tesz, mert ugye mély izmokat dolgoztatunk, erősítünk, nagyon erős gerincfeszítőink, karjaink lesznek, stb. De sokkal inkább fontosabb az, amit a léleknek ad.
Ebből indult azért a vállalkozásod. Milyen vezető vagy? Hogy látod magad kívülről? Erős, és pont ezért néha nehéz velem, mert azért elég akaratos, impulzív vagyok. Azért velem nem könnyű, főleg társként, mert néha egyszerűen annyira nehéz, mert nagyon sok helyen állok helyt, és nagyon-nagyon sok terület van, ahol mindenhol próbálok maximalista lenni, és emiatt néha nagyon nehéz, és ezzel küzdök. Nagyon sokat kell magammal vívnom azzal, hogy ne akarjak ennyire maximalista lenni, de hát valahol a siker kulcsa ez is. Meg kell dolgozni a sikerért. Meg, és ára van, nincs ingyen. Sokan nem látják, de ára van. Mennyire nehéz vidéken valami újat felépíteni? Ezt hogy látod így 12 év távlatából? Hát én szerencsés csillagzat alatt születtem. Én csak a magaméről tudok beszélni. Nekem az első pillanattól kezdve sikeres a vállalkozásom. Nyilván, ha a Covid-ot nem nézzük, de ugye az ilyen szempontból egy teljesen szélsőséges állapot volt. Egyébként nekem az első hónaptól kezdve sikeres a vállalkozásom. Nagyon hittem benne. A mai napig nem állok meg, nálunk sosincsen állóvíz. Mindig jönnek új dolgok, új kihívások, versenyek, fellépések. Ugye minden évben megrendezem a gálánkat, amit azért találtam ki, mert alapvetően nem egy versenyorientált egyesület vagy vállalkozó vagyok. Nagyon jó dolog, hogy vannak versenyek, fantasztikus, hogy már milyen szintig emelkedett ez az egész, ez gyakorlatilag elképzelhetetlen. Viszont nekem borzasztó fontos volt az is, amit a hobbistákért teszek. Én azt gondolom, hogy minden légtornás száma egyszer az, hogy kiálljon egy színpadra, és a taps az csak neki szóljon. Ezért álmodtam meg a gálát, hogy ezt a lehetőséget megteremtsem. Mert nagyon sokszor, például a gyerekek, mert hogy nagyon sok gyerkőc is jár már hozzánk, amikor ők beleszállnak a versenyszférába, egy gyerek az nem versenyezni akar. A gyerek nyerni akar. És nagyon sokszor a versenyek igazságtalanok, mert lehet, hogy egyik részképessége, például a hajlékonysága, vagy az erő, vagy a dinamika nagyon kiemelkedő. Nagyon ritka esetben van az, hogy az összes részképesség iszonyatosan magas szintű, és sajnos a versenyeken már csak azok érnek el eredményt. És ezért nem kívánok beleszállni nagyon mélyen a versenyszférába a saját kis közegemmel, mert nem akarom őket összetörni. Az én dolgom az, hogy építsem őket. Így a gálán pedig kiáll, ott van a több száz ember, ő megmutathatja, mit tud, a szülő büszke, a család nagyon örül, és ennél több szerintem nem is. Hogyan tudsz egyszerre ezekben a szerepekben, itt azért most sokat említettünk. Anya is vagy, van egy kisfiad, feleség is vagy, edző is vagy, közösségi ember vagy, aki kiáll a tanítványaiért, felemeli, építi őket. Hát, talán ez a legnehezebb. És talán ez az egyetlen, amit nagyon sokan nem látnak át, hogy ez mennyire nehéz nekem. Nyilván, aki olyan nagyon közel áll hozzám, annak engedem, hogy belelásson ebbe, de nagyon nehéz. Tényleg rengeteget feszültem, és feszülök ezen a mai napig is, hiszen a férjem meg a gyermekem azért nagyon sokszor nélkülöz. Nálunk nincs olyan, hogy mi otthon vagyunk délutánonként. Egy olyan durván 8 év után tehettem meg azt, hogy most már van egy csütörtök délutánunk, amikor úgy élünk, mint egy normális család. Anyukám állapota miatt mi rengeteget ingázunk. Tehát nekünk olyan, hogy itthon vagyunk hétvégén, nekünk nincs is. Nekünk a hétvégéink azok mindig otthon zajlanak, ugye. Ilyenkor igyekszem a heti teendőkbe besegíteni és ellátni őket úgy, hogy hétközben egész jól elboldoguljanak. Iszonyatosan nehéz, tehát, hogy tényleg rengeteget örlöttem a gyermekem miatt. Én borzasztóan féltem attól, hogy lelkisérült lesz emiatt, hogy én sose vagyok otthon, vagyis hát nyilván otthon vagyok, és addig, amíg ő nem lépett bele az iskoláskorba, addig viszonylag sokat voltunk együtt, de utána egyszerűen annyira keveset, és még olyankor jöttek a versenyek, ugye a férjem ketlebelledzők abszolút versenyeznek, tehát, hogy nagyon sok hétvégei program van, a versenyek is általában akkor vannak, plusz a felkészítés. Nagyon-nagyon-nagyon nehéz volt, és nagyon féltem tőle, hogy lelkisérült lesz. Hát most már azért 14 éves, és látom, hogy egy borzasztóan okos, szuper gyerek. Anyukámnak, amikor ezt elmondtam, és mondtam neki, hogy anya, én úgy félek, hogy majd ezt egyszer megsínli, hogy
hogy én ennyire nem tudok otthon lenni. És akkor egy anyukám ránézett, és akkor mondta, hogy teljesen rosszul gondolkozol. És így mondtam neki, hogy de anya, más nő otthon van a gyerekével minden délután. Nagyon sokszor volt, hogy rohantam haza, ott hagytam a stúdiót, ahogy kiment az utolsó vendég, rohantam, zártam, csaptam, nem takarítottam, ott hagytam. Inkább bementem másnap reggel, hogy hazaérjek, mire elalszik, és nem értem haza, és akkor olyankor mindig sírtam. Tehát, hogy ennek azért volt ára, és anyukám így rám nézett, és mondta, hogy miért kislányom, ha egy gyárban dolgoznál 3 műszakban, többet lennél vele? Biztos vagy benne, hogy akkor minőségibb időt tudnál vele? Vagy hogy akkor máshogy tudnál vele foglalkozni? És akkor rájöttem, hogy nem. És utána így megnyugodtam, és az idő valóban minket igazolt. És a fiad mit gondol szerinted rólad, vagy beszélgettek erről, ő milyennek lát téged, a hozzáállásod, az ambíciód, a közösségépítő munkádat, és hát a maga a szüleiről is beszélhetnék így mindkettőtökről, hiszen a férjed is megtalálta a kettlebellben azt a fajta életformát. Én úgy gondolom, hogy büszke ránk. Nagyon kis ép személyiség, teljesen más, mint mi. Mi harsányok vagyunk, pörgősek, rettentően igényeljük a közösségi életet. Nekünk ez alaplételem. Marci, az teljesen az ellentétünk ember. Nagyon jól el van a maga kis világában, borzasztóan maximalista, viszont ő a tanulásban. Tehát ő biztos, hogy nem ebből fog megélni, amiből mi, nem is elvárás tőle abszolút. Mi azt szeretnénk, hogyha ő abban tudna kiteljesedni, amiben ő jó, és neki a tudása félelmetes. Soha egyetlen egyszer nem kellett leüljek vele tanulni. Ő anyukámmal minden hétvégén, mikor hazamentünk pénteken, ő mindig megtanult, és akkor ők utána tudta, hogy szabad hétvége, és ő a mai napig ezt így csinálja. 8. osztályos is egyetlen egy darab 4-ese nincsen. Tehát félelmetesen okos, nagyon céltudatos, még az, hogy merre fele szeretne menni, azt nem tudja. Tehát én se tudtam. Majd kiderül. Így van, így van. Eljutunk a kiskosztüm kérdésekhez. Mit jelent számodra a kiskosztüm? Eleganciát. Én sose voltam ez a melegítős típus. Én világéletemben szerettem öltözködni. Számomra a kiskosztüm az egy eleganciát, nekem az például inkább egy presztízs, hogy azt valaki fölvehesse. Nekem anyukám mindig azt tanította, hogy inkább legyél egyszer túlöltözött, mint alul. Én a mai napig így szeretek. Most már azért még egészen vannak farmerjaim, sőt, már melegítő nadrágjaim is, de azért alapvetően nem szoktam nagyon lezseren öltözködni. Volt-e olyan időszak az életedben, amikor meg akartál felelni másoknak? Ezt így a ruhadarab kapcsán azért kérdezem, mert sokszor, legalábbis amikor én itt a kiskosztümöt, a névválasztást kitaláltam, akkor gondoltam arra is, hogy mi lehet mögött a ruhadarab mögött. Lehet megfelelés, lázadás, szabadságvágy, egy kiállás, és hát itt a megfelelés. Bár mondhatnám, hogy nem, de igen, a mai napig. Én is dolgozok magamon minden egyes alkalommal. Nagyon sokszor szembesülök azzal, hogy az én fejemben van az, hogy mások mit várnak el tőlem, és közben nem így van, mert ez az én fejem. Csak én már tudom a helyén kezelni, hogy ez most az én fejem, és ez most az én elvárásom saját magammal szemben, vagy a másoké. A másokéval már nem különösebben foglalkozom magam felé, viszont magasak az elvárásaim. Ha itt tartunk, akkor mit szeretnél, hogy mit vigyenek tovább a tanítványaid a stúdióból? Azt, hogy legyenek magukra büszkék, és hogy tudjanak annyit erősödni lelkiekben, hogy utána azt át tudják vetíteni az élet többi szakaszára is. Azt gondolom, hogy nem mindig nyilván látszik egy nőn, hogy mikor érzi jól magát, és hogy mikor van úgy békében önmagával. De úgy gondolom, hogy hogyha egy nő erős, akkor az mindenre kihat az élet összes területén. Hiszel-e abban, hogy egyetlen ember képes közösségeket megváltoztatni? Megváltoztatni nem is feltétlenül kell. Viszont én a saját tapasztalatommal és a saját életemmel én azt látom, hogy én tudtam építeni egy közösséget. Én a csapatomat a mai napig úgy hívom, hogy ez a Magic család. Mert nekem ez egy tágabb értelemben vett család, akik tényleg törődnek egymással. Nekem olyan jó érzés látni, hogy kialakulnak barátságok a stúdióban. Tehát tényleg nem csak az van, hogy bejövünk, és akkor kieresztünk egy kis gőzt együtt, vagy éppen épülünk együtt, vagy bármi, hanem azt látom, hogy ezek a lányok egy idő után
Nekem ez a legnagyobb büszkeség, hogy látom, hogy egyszer csak magánéletben elkezdenek összejárni. Nyilván én is foglalkozom ezzel a részével is, tehát nyilván tartok csapatépítőket, de ők is eljutnak odáig, hogy nyitják a saját maguk tereit, és tényleg egymással nagyon-nagyon sokat törődnek, és ez nekem nagyon jó látni. És jó hallani azt is, hogy mennyire föl tudsz emelni valakit. És most így csak magam elé képzeltem, hogy ahogy a rúdon is igen, van egy szimbolikája. És maga ez az emelés. Igen, de én mindig mondom, én csak egy mankó vagyok. Aztán ők azok, akik elindulnak. És tényleg jó látni, hogy úgy ki tud hatni az életükre, az önbizalmukra, hogy tényleg elhiszed magadról végre azt, hogy jó vagy, és hogy igenis tartsák ki, és állj ki magadért. Tényleg itt a vezető beosztású, aki szanaszét van hajtva, több iránynak meg kell feleljen. Legyen az egy teljesen egyszerű beosztott, aki úgy érzi, hogy őt egyébként eltapossák nagyon sokszor is bejön, és végre tud nevetni az egész napos feszültség után. Ennél többet szerintem kívánni sem lehet. És ha egy új kígyós lány most látna téged, mit mondana? Jó, megcsináltad. Igen, nagyon sokan ugye csak ezt látják, hogy mert hogy létrehoztad, megcsináltad. Sokan azt mondták, hogy, és ez biztos, hogy részben igaz is, hogy jókor időzítettem, mert hogy elsőként nyitottam ugye Csongrád megyében. Na most azért ez ugyan igaz, de ha nem csinálnám jól, akkor ez már rég kihúnyt volna, és hogyha nem lenne benne plusz, akkor ez régen nem működne. Teljesen kinőtte magát ez a dolog. Tehát ugye tényleg csak tisztán rúdsporttal indítottam, és utána a mai napra már oda jutottunk el, hogy az egyesületünknél több 100 gyerek sportol, ami hatalmas dolog, mert önként dalolva jönnek. Tesi órán hogy kínlódnak néha? Mert ugye ott van egy kötelező, amit hozni kell, és hozzánk nincsenek észnél a szülők. Nagyon sokszor mondják, hogy Úristen, hát hallod, nem győzöm pénzzel, mert ha lehetne, minden idejét ott töltené a gyerek. Azért, mert manapság már a gyerekeknél is nagyon erős megfelelési kényszer van, ugye iskolánkban is nagyon erősek az elvárások, stb. És olyan jó, látom rajtuk, hogy boldogok, hogy itt szabadon csinálhatják. Nyilván nálam vannak keretek, sőt, még azt gondolom egészen szigorú oktatás van. Most már van nálunk kismamatorna, babamamatorna. Tehát azt gondolom, hogy egy nő életét át tudjuk ölelni A-tól Z-ig. Gyerekkortól egészen nyújtásóráink vannak, ami nyilván jobb a középkorú, esetleg idősebb korú vendégeimnek is, egyébként 58 éves a legidősebb vendégem, szóval sose adjuk fel, mindig nevetünk, hogy majd itt járókerettel is nyomjuk, és együtt, ez a terv. Így a saját korosztályom is ott a legelső csapatommal, ezen mindig szoktunk így nevetni, de azt gondolom, hogy komolyan gondoljuk. Nagyon szépen köszönöm, Gabi, hogy eljöttél, és mindezt elmondtad, és látom a csillogást a szemedben, hogy ebben még mennyi lelkesedés van, és még mennyi terv. Hát remélem rengeteg, és még rengeteg idő. Nagyon szépen köszönöm. A Kiskosztüm Podcast a Szentesi Ifjúsági Stúdióban készült a Szentesi Művelődési Központ támogatásával.